Sziasztok! Ez itt a Fondd Magadnak című csatorna, és ebben a videóban 3 kontyot fogok nektek bemutatni, ami hát nem olyan túl nehéz, de azért sok gyakorlással eredményesen és szép hajat tudunk magunknak varázsolni. Úgyhogy szerintem vágjunk is bele az első konty elkészítésébe. Elsőként egy csavart fonással fogom kezdeni, aminek a végén lesz egy konty itt oldalt. Szóval a középen, ami itt el van választva a választékunk, az nem kell, úgyhogy itt oldalt fogjuk elválasztani. És így fogjuk elkészíteni ezt a frizurát. Vegyünk 2 közepes méretű tincset, és csak csavarni kell. A kettőt így össze kell csavarni. Ezen alapul az egész fonás. És hozzá kell közbevenni, ami fölül van. Tincs ahhoz. A többi tincset. Mindig, ami felül van, ahhoz kell hozzávenni. Ez nem is egy bonyolult dolog, szerintem, és nektek is könnyen fog menni, szerintem már akár első próbálkozásra is. Ezt egy ilyen fekete gumival fogom rögzíteni, mert ugye most csak eddig csináltuk, mert majd a másik oldalról is indítunk egy ugyanilyen csavarást. És majd ugye itt a 2 vonat találkozásánál fogunk egy kontyot készíteni. Most pedig a másik oldal következik. Ezt ugyanúgy fogjuk csinálni, ahogy a másikat, veszünk 2 tincset, és nekiállunk a csavarásra. És most ezt is megkötjük, a másikkal együtt fogjuk összekötni. És kész. A kontyot ilyen átlátszó szilikonos hajgumikkal fogom elkészíteni. Először is úgy, hogy itt majdnem a közepe szája felé, de még nem teljesen a közepénél, megkötjük csak simán. Elég csak kétszer áthúzni, és itt hagyjuk egy kicsit. És kötünk rá még egyet ide alá. És ezt fogjuk majd körbevinni. Ilyen hullámcsatokat fogok használni a rögzítéshez.
A következő egy masnis konty lesz, amit én nagyon szeretek, mert nagyon jól néz ki, és akár farsangra is hordhatjuk így a hajunkat. Szóval az első, mielőtt nekiállnánk, fogjuk össze egybe a hajunkat, és ide ilyen jó magasra kössük fel. Mielőtt a cofjunkkal bármit is csinálnánk, először fújjuk be vízzel. Én ilyen kis tubust használok hozzá, amiben vizet töltöttem, és ezzel könnyen lefújom. És hát ugye ez azért kell, hogy kevésbé legyen ilyen szöszös a végeredmény, és könnyebben dolgozunk vele, hogyha egy kicsit nedves a hajunk. Nyilván nem kell telefújni, csak egy kicsit. És megfésüljük vele, átfésüljük a hajunkat, hogy kóctalan legyen. És hogy ne legyenek rajta semmiféle csomók. Kész is! Most pedig egy hajgumival, ugyanúgy, mintha összekötnénk, hát egy ilyen kontyféleséget fogunk csinálni, de nem is mondanám kontynak ennek. Tehát nincs neve, valami olyasmi. Szóval csak így áthúzzuk a hajunkat, és itt hagyjuk, nem húzzuk ki teljesen, és ketté válasszuk. Ahogy látjátok, kevésbé kócos, hogy befújtam vízzel. Jó, és ami maradt hajunk, fontos, hogy csak annyira húzzuk ki, hogy maradjon hajunk, de ne túl sok itt hátul. Ezt így előre kell hozni, és ide kell tűzni hullámcsatokkal. Itt előre hoztam hajat, azt ide tűzzük hullámcsattal, ahogy mondtam. Mind a két oldalról, jobbról is, meg balról is teszünk bele először egy hullámcsatot. Így. És ezeket itt oldalt, a masninak a két felét, azt is hullámcsattal így ide fogjuk tűzni, hogy szép legyen. És a másik oldalon is ugyanezt. Készen is vagyunk a masninkkal, szerintem ez egy nagyon cuki hajviselet, és kislányoknak nagyon jól áll, és szerintem nagyon aranyos lett. És jöhet a harmadik, ami egyben az utolsó. Ez egy két kontyos, fonásokkal ellátott frizura lesz, és ezt már szerintem nagyon sokatok látta, és nagyon trendi és ismert frizura, úgyhogy vágjunk bele. Az első lépés, hogy elválasztottuk ugye a hajunkat két felé, és az egyik oldalát elkötjük oldalra, hogy ne zavarjon a másik oldal elkészítésében, és ezt mindenkinek ajánlom, hogy könnyítsük vele a munkánkat. Jó, és akkor megfésüljük egy kicsit, és kb. Így a fejünk közepéig fogjuk fonni holland fonásba így. Úgyhogy neki is állunk. Ugye már megmutattam, hogy a holland fonást hogy kell fonni, és ezt ugyanígy fogjuk fonni. Szóval ez egy holland fonás, igen. Nem túl vastag tincsekkel kezdjük, sőt elég vékonyakkal. És igen, és én ezt most ilyen íves alakba fogom fonni, mert szerintem ez így mutat a legszebben. Befontuk kettőbe itt az elejét, de a hátulját is be fogjuk vonni, szóval a fejünket előre hagyva kettőbe fogjuk befonni, ezzel így.
egy vonalban, és itt is kettő felé választjuk el. És utolsó lépésként megcsináljuk a két kontot. És ezt úgy fogjuk megcsinálni, hogy feltupírozzuk, és úgy, hogy így lehúzzuk föntről a tövünkhöz a hajat, vagyis a tincset, amit megfogtunk, és így feltupírozzuk. Nem kell olyan kis részekbe, lehet jó nagy tincseket venni, de azért ne túl vastagokat, mert akkor nehéz lesz betupírozni. Jó. És most meg is csinálhatjuk a kontot. Én ilyen kis gumit használok, csak szerintem ez most bőven elég lesz. És csak ráhúztam ilyenre. És a másikat is ugyanígy megcsinálom. Jó, ezt is körbe. Még a másikat. És hát ennyi lett volna mára. Remélem tetszett ez a videó, és a következő videómban nyári fonásokat fogok nektek bemutatni, és ott is a legegyszerűbb praktikákat szeretném felétek átadni, és remélem, hogy tetszeni fog az is, de mielőtt megnéznétek, mindenképpen dobjatok erre a videóra egy lájkot, és iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok rá a legújabb videóimról sem, és írjátok meg kommentben, hogy melyik tetszett a legjobban a 3 közül. Sziasztok!